És a prezentáció során egy picit szeretném közelebb hozni önökhöz magát a márkát, amit tulajdonképpen azt a vizuális keretrendszert, amit mi megalkottunk. Bocsánat, egy szép, aki egyszerűen. De még mielőtt belekezdenék a logóba, ehhez készítettünk egy pici rövid animációt, ami segít megérteni, elmagyarázni az etimológiáját. Ezt szeretném most, hogyha levetítenénk. Azt szerettük volna, mindenféleképpen egy nagyon egyszerű és jól kódolható logót szerettünk volna megfogalmazni. Egy olyan valamit, ami jól szolgálja hosszú távon majd ezeket a turisztikai célokat, amiket hallottunk, és nem fárad el egy kampány alatt. Éppen ezért fontosnak tartottuk azt, hogy valamiféle kapcsolata legyen a várossal. Így esett a választásunk magára, a Dunára, Budapest ikonikus jelképére és állandó meghatározó szimbólumára. Illetve itt egy picit tovább kellett gondolkozzunk, hiszen szerettük volna valahogy formailag is a városhoz kötni. És így figyeltük meg azt, hogy Budapest városának címereiben az evolúciója során sosem változott magának a Dunának a formája és annak a vonala. Így ezt emeltük be a logónkba, vagyis tulajdonképpen ennek egy dinamikus részletét, mindezt úgy, hogy közben kiemeli a város, illetve a turisztikai desztinációs kódját, a BUD szócskát. És mindemellett egy dinamikus jelről van szó, amely kifejezi, utal a város pulzálására, illetve a fürdőire is asszociálhatunk. A következőkben az egyik legnehezebb dolgunk magának az üzenetnek, a szlogennek a megfogalmazása volt. Nagyon sokat gondolkoztunk rajta, hiszen valami olyasmit szerettünk volna, ami felhívja magára a figyelmet, ami egy picit bátor. Mert azt gondoljuk, hogy felkelti az érdeklődést. Egyszerű, de mégis több értelmű. Mind magyarul, mind pedig angolul ugyanazokat az asszociációkat tudjuk hozzá kapcsolni. Így született meg az a mondás, az a mondat, hogy Budapest Európa fűszere. Az arculat színeinél egy picit már könnyebb dolgunk volt, hiszen ezt maga a város inspirálta. Azt pontosan tudtuk, hogy nem akarjuk a várost egy vagy akár két színre redukálni, hiszen az egyik fő pillérünk a sokszínűség volt. Így esett a választásunk a Szabadsághíd zöldjére, vagy a nem is inkább zöld ez, hanem a városunk templom tornyainak, vagy kupoláinak oxidált zöldje, vagy a fürdőink kékje, vagy a már ikonikusnak mondható kisföld alattunk, vagy villamosunk sárgája. Természetesen figyelemmel voltunk a színek emocionális jelentésére is. Úgy, mint hogy a kék szín, ugye a megbízhatóság, a harmónia színe, a sárga, az energia és optimizmus, vidámság színe. Ezeket a színeket a későbbiek folyamatú kampány során majd még különböző célcsoportok szerint tovább redukáltuk, és redukálni fogjuk. Itt látható tulajdonképpen a teljes kolorpaletta, illetve azoknak árnyalatai, és az, hogy hogyan fogjuk használni majd a logót a különböző megjelenéseken, pozitív, illetve negatív formában. Az egész arculat során nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy legyen valamiféle, tehát hogy bele tudjuk csempészni a magyar identitást, és ahol csak lehet erre tettünk kísérletet. Így került bele az a pici nüansz, hogy az elsődleges betűcsalád, ami kiszolgálja az arculatot, az egy magyar betűtervező munkája, akit Katyi Ádámnak hívnak. Ezen kívül az arculatot egy picit tovább színesítsük, kapcsolódik hozzá egy másodlagos tipográfia is, illetve magának a szlogennek a tipográfiája vagy megjelenése, amelyet mi magunk írtunk kézzel, nagyon sokat kísérleteztünk, és ezzel is szerettük volna a márkába beemelni az emberi szenvedét, a dinamizmust, a nyomhagyás ősi ösztönét, a manualitást. Ez lett a végeredményünk. És ha már a manualitásnál tartunk, tovább fűszereztük az arculatot illusztrációkkal, hiszen az is
Azt is akartuk, hogy ez az arculat minél barátságosabb és szerethető legyen, és az illusztrációk önmagukban, amit szintén magunk készítettünk és magunk rajzoltunk, ugye már az említett color palettából színesítve, az egyik titkos receptje annak, hogyha valamit szerethetővé szeretnénk varázsolni, hogy a funkcionális szempontból is jól támogatja a szöveges tartalmakat, illetve kiegészítik a képhasználatot. Hol találkozhatunk majd ezzel az arculat során? Mind offline, mind pedig online platformon, például a weboldalon cuki kis ikonokat készítettünk hozzá, amik ugye jelzik majd a térképünkön a különböző attrakciókat, látnivalókat, vagy akár készülhet belőle óriás plakát, illetve a későbbiek folyamán merchandising eszközökön is nagyon szépen tudjuk őket majd használni. Akár táskán, sapkán, kitűzőn, pólón, stb. Tényleg csak a fantáziánk szabhat neki határt. A következő fontos elem az maga a képhasználat volt. Hogy milyen fotókat használunk ugye az egész kampány megjelenése során. Itt azok voltak a szempontjaink, hogy azt szerint nem akartunk üres tereket látni, mindennek ellenére, hogy ugye a városunk gyönyörű, de mégis azt szerettük volna, hogy töltsük meg élettel, látszódjon az, hogy szeretjük azt a várost, éljük a várost, van benne dinamika, pulzál, lüktet, ugye van benne fűszer, és a fűszer az mi magunk vagyunk, az emberek, akik megtöltik ezt élettel. Ezért olyan briefet adtunk ugye a fotósainknak, hogyha lehet, akkor csípjék el ezeket a pillanatokat, csípjék el az emóciókat, az érzelmeket, és keressenek izgalmasabb nézőpontokat. Ebben a szakaszban, amit most a szlájdon láthatnak, a print megjelenésekről fogok egy picit beszélni, ahol tulajdonképpen ez az egész arculat összeáll. Láthatjuk ugye a dinamikus hullámunkat, egy kapcsolódó üzenetet, amiket majd célcsoportok szerint fogunk külön definiálni, illetve magát a Spice of Europe feliratot, ami ugye belmeri a manualitást, ezt a kis kalligrafikus jelleget, jól láthatóan a logónkat, illetve már az említett magyar identitást, ahol is ugye a Budapest T betűjénél becsempésztük a magyar trikolort is. Online megjelenések. Itt egy picit szerencsésebbek voltunk, hiszen ezeket már ugye a platformból kifolyólag célcsoportok szerint tudjuk támadni, illetve célozni. Éppen ezért, ahogy említettem, szűkítettük a színeket, és egy darab szín az, ami az egész arcot összefogja, az nem más pedig a lila, ami ugye a kreativitás, illetve a kalandvágy színe. Ez az az egy emóció, melyik mindegyik célcsoportunkra jellemző. Akár az értékudatos, akár a kalandvágyunk családosok, vagy akár a kozmopolitákról beszélünk. Mindemellett ugye még egy színpárt kapott mindegyik célcsoport. Itt láthatók az értékudatos fiatalok, akik megkapták ezt a koralszínt a lila mellé, ami ugye az energia, illetve a pikantéria, a szenvedély színe. Természetesen minden egyes esetben ugye a releváns képhasználatot láthatjuk majd ugye a kampányok, illetve a bannerek során. A családosok, akik megkapták ugye a sárgát, az optimizmus, a vidámság, az energia színe, és végül a kozmopolitáink, akik a kéket, ami ugye a biztonság, illetve a harmónia színe. És mindemellett egy úgynevezett call to action, ugye a cselekvésre ösztönöz arra, hogy gyere velünk, kézen fogunk, és megmutatjuk neked a várost. A weboldal egy nagyon-nagyon fontos eleme az egész kampánynak, hiszen a látogatóink nagy része igen valószínű, hogy az útja során akár offline, vagy akár online oldalról érkezik, tehát akár pint oldalról, vagy akár social médiáról, vagy az egyéb bannerek felületről érkezik, igen valószínű, hogy ezzel fog találkozni. Éppen ezért releváns tartalommal töltöttük fel, tehát olyan információk lesznek rajta, ami mindenféleképpen segítik majd őt a tájékozódásban, és felkeltik a városra az érdeklődést. Úgy, mint egy, három, vagy akár öt napos utazási tippek, események, illetve a város különböző negyedeinek leírása. Természetesen az egész oldal úgynevezett responsív módon működik, ami azt jelenti, hogy minden egyes eszközön tökéletesen fog megjelenni, és tökéletesen fog működni. Úgy mobilon, mint tableten, illetve desktopon is. És elérkeztem a mondandóm
végéhez, a filmhez, amiről már szó volt, és amiről a vezetigazgató úr azért elég szépen összefoglalta, hogy miről is szól, abban biztosak voltunk, hogy nem akartunk egy olyan filmet, ami kép, persze gyönyörű képek, hiszen mégiscsak Budapestről van szó, de igazából nem emlékszünk rá. Azt szerettük volna, hogy legyen valamiféle története. Azt szerettük volna, hogy elmesélhető legyen. A mi filmünk az emlékezésről, a visszatérésről, és az akkor szerzett élményeink megosztásáról és annak szeretetéről szól. Egy fiúról, aki annól még a családjával járt itt, és ezt az élményt, amit akkor szerzett, oszt meg kedvesével. De nem is szaporítanám tovább a szót. Készítettünk ehhez a filmhez is egy úgynevezett verfilmet, ahol bemutatjuk az alkotókat, illetve mindenki mond egy pár gondolatot. Köszönöm szépen a figyelmet. Szeretném megragadni az alkalmat, hogy megköszönjem a bizalmat az MTÜ-nek, és megköszönjem a csapatomnak a kitartó munkáját. Köszönöm szépen, lássuk a filmet!